Auspuff. Na tehát, mint tudható, én semmifajta ilyen partira nem szoktam elmenni. Elég az hozzá, most Gödrös Fici barátommal elhatároztuk, hogy mégis egy barátunk révén kaptunk egy ilyen meghívást, egy ilyen felső 1000-be. Mondta Fici, ha én jövök, ő is jön. Mondom, ha te jössz, én is jövök. És ezt így megbeszéltük, hogy mi most itt írói tapasztalatot fogunk gyűjteni. Ez egy kastély avatással volt egybekötve, amit ők wellness szállodává alakítottak. Antik jellegű bútor, ugye, mint Kínában BMW jellegű autó eladó. Eredeti festmények, minden, állítólag 250 000 forint egy éjszaka, de hogy 2 nap múlva mit csinálsz az öngyilkosságon kívül, arról nem szól a fában. Ki van írva az út mentén? Chateau, így franciásan. Ez úgy van írva, Chateau. Ugye, tehát, ahogy drága apám mondta, fránya nyelv ez a francia, mert leírja, hogy sakespeára, és kiejti, hogy Dumas. Na most úgy elképzelem, hogy mennek így a svájci sapkával behúzott nyergű kerékpáron, azt nézik a nagy hívogató posztert. Mi ez? Óriás plakát. Azt mondja, Chateau. Szóval, és akkor így a bringával így eldől, nem? Így feladja. Így feladja, hogy hát fejtse meg a rejtvényt, akinek Imre az anyja. De a nép megint jól döntött, mert úgy hívják ezt, hogy Satu. Na jó, van, elmegyünk a Satuhoz, már messziről 6-8 ilyen pincérnek látszó, ilyen biztonsági emberrel kombinált mazsorett. Ezt tudom röviden mondani. Azt mondja, a kulcsot, ha szabadna. Hát mondom, a kis faszom nem kéne. Hát, de akkor kapcsoltam, hogy én azt hittem, hogy ez begyűjtik, de nem, ez az elegáns. Ezt én nem tudtam, hogy ők majd ezt hátra viszik a mezőre. Ott volt a parkoló kialakítva. Egy úgynevezett bioparkoló. Parkolóban csak jeepek. De egy kanna benzinet csodát tudtam volna tenni. Tehát kész, csak jeepek, meg egy csomó kabrió, amiben meg beleköpünk, nem? Tehát az normálban ezért van. Nézek körül, mert marha ilyes voltam, egy ropi, vagy egy pogácsa, vagy valami ellát, semmi. Ilyen Julius Caesar pincének ásványvíz. De kétféle. Később aztán volt valami bal. Már nem fértünk be, rengetegen voltak, celebek. Most beszélgetem Dörfinger Dorival, azt mondja, én azt hittem, a celebek a kurvák, de nem. Teraszon megláttam Lagzi Lajcsit, mondom, végre egy fix pont, ugye? Hát egy normál ember, vele lehet egy picit beszélgetni. A házigazda németül és magyarul, akkor azt ott tolmácsolták, fordították, ott előadást tartott, hogy milyen jó lesz ez a Chateau, vagy Chateau, meg mit tudom én, 12 szoba, hely. És itt van egy Michelin díjas szakács. Hát a jelenlévők 80%-a a gumiabroncsra gondolt, tehát legyünk, azért lássunk világosan. Ugye van ez a Michelin Guide, ez a Michelin úti könyv, amelyik időnként éttermekre elpottyant egy csillagot. Hihetetlen figuráállomány. A teraszod odajön neki, nem tudtam, hogy tudatmódosító szerek hatás alatt állnak, odajön egy trió. Bemutatkozik. Én mindig szoktam mondani a nevemet, mert én nem várom el, hogy rólam tudják. Ő meg nem mond semmit, így belenéz az arcomba. Mondom, hát az úr nevét még nem sikerült kihüvelyezni. Azt mondja Szilvási. Hát mondom, jó csengő név, tényleg. Hát tényleg benn vagyok a tutiba, azt kell, hogy mondjam, nem? Feltűnt például Suchman, Thomas Suchman. Régebbi nevén Zuchman Tamás. Thomas Suchman. Amikor annak idején Thomas Suchman belépett a parlamentbe, akkor a nagy honfoglalásképen Árpád így megfordult. Mert ilyen frizurát még nem láttak a parlamentben. Tehát sok mindent látott már ez a parlament, de ilyen friszkóval oda még ember nem ment. Tehát ez a tupirral kombinált Mönchengladbachba oltott
Néma Levente frizura, ami önmagától erősen paróka jellegű, viszont hullik, és zsíros. Szóval ilyet nem nagyon. És akkor mondom, hát akkor mit beszélgessek vele, meg nem tudom, hát mégis én is vendég vagyok, hát most verjem fejbe a moslékkeverő fával, vagy mit? Hát egyrészt ilyen elegáns partira nem is hordok moslékkeverő fát, ami ilyenkor vissza is üt, ugye, tehát ez nyilvánvalóan hibás dolog, de aztán legyintettem, hát mondom, szórakozzunk, levettem még egy ásványvizet, haladjunk tovább. Nem jött sehol semmi. Na, belépek a nappaliba, áll neobarok, bútorok, minden, Louis XVI, Louis XIV, minden nejlonnal beborítva. Egy régi rendező haverom, dokumentumfilmes ül ott, és erősen udvarol, hát egy már nem fiatal nőnek, fogalmazzunk így, tehát az egyiptomi mumia osztályba bármikor így bele lehetett volna tenni, és ott beáll érte Tutankamontól balra, senkinek föl nem tűnik a csaj. Na most és ismerem a haveromat, hogyha ő ilyen erősen udvarol egy, hát mondjuk így érettebb csajszínak, akkor erősen ittas lehet. Na most ő ugyanis időben érkezett, nem kapott semmi sírót, ráállt a fröccs hosszú lépés vonalra, és addigra egy olyan nagyon komoly hangulatot sikerült a fejében beállítani. Mikor meglátottak, így felblendézett, Sanyikám! Hát én ezt ismerem, amikor a szív így megnő, tehát azért, hogy mondjam, én ilyenkor sorstársként beszélek a problémáról, nem mint geci abstinens, ugye? Tehát értem én ezt a dolgot, átölelt, és abban a pillanatban éreztem, ha kilépek alóla, lefejeli a teknőc asztalt abban a pillanatban, és be is hasítja. Márta Pistával találkozom a fordulóba, azt mondja, te itt van a Herényi meg a Zuchman, most írják alá az MDF-MSZP paktumot. Hát mondom, hogy te miket tudsz, de hát annyira nem érdekel, hát tudjuk, hogy ki merre nyal. Képbe vagyunk, nem voltam én ettől falhoz vágva. Ebben a pillanatban a lépcsőn ilyen pufogás, és gurulva megérkezik Laci barátom, akit pedig letámasztottam a goblenes kanapéra. Hát mondom, ez méltatlan. Fölsegítettem, azt mondja, megbotlottam. Tehát, hogy a részegek fantáziája és kreativitása az egész egyszerűen hihetetlen, úgyhogy a következő volt, hogy egy óvatlan pillanatban megfogtam Nelson Mandelába, mintha én magamra rántottam, mert másképp nem lehetett, tehát testbalansszal beejtettem a fitness szobába, kibújtam alóla, és lefolytottam egy súlyjal. És csak annyit mondtam, Laci, már ne fogyasszál. Na, kiütünk a teraszra, kopogó szem mindenkinek. Lagzila odalép hozzám, azt mondja, te foglaltam egy asztalt szárszónak is tücsökbe. Tehát ő már akkor profétának bizonyult. Na, találkozom drága Fici barátommal, öltönybe. Ez a tépet olasz stílus, amiben Tiborcs panaszát bármikor elmondhatná résmentesen, és azt mondják rá, hogy $5000, ugye elől Versace, hátul Hugo Boss. Mondom, mi ez az öltöny, Frici? Azt mondta. Ez az az öltöny, amit akkor veszek fel, ha oda megyek, ahova nem járok. Egyszer csak egy ezüstnek látszó, krómacél tálcával, de krómacél, megjelenik egy ilyen jóravaló asszonyság, hoz ezen a króm tálcán vagy 40 ilyen könnyen billenő stampós poharat. Nézzük Fricivel, mi lehet ez? Hát ilyen struc spermára emlékeztető. Bár egyikünk se látott, de úgy éreztük, hogy ide ez a megfelelő. Hogy mi lehet ez? Mondom, de Béliznek nem Béliz, mert ilyen kaporszerű dolgok így úsznak benne. Kérdezzük ezt a derék asszonyt, hogy ez micsoda. Azt mondta, turbolya leves. Turbolya leves. Így 54 évig el voltam turbolya leves nélkül, de most olyan igényem támadt a turbolya levesre. Na most akkor már az életemért küzdöttem, tehát annyira nem érdekelt, hogy milyen a turbolya leves, hogy így kettőnként, így hopp, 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 így 8-at benyomtam, hogy mégis, ahogy drága anyám mondta, legyen egy meleg kanál a hasamba, mert ha nincs, ott elájulok, tehát kész, leadom a szerelést, kész. Másfél óra múlva, közben átéltünk egy záport, és próbáltunk általunk nem ismert nőkkel megismerkedni, később fiúkkal is. Egyszer csak benézünk a szalomba, ahol látunk néhány celebet, esznek valamit,
egy olyan kis tányérból, ami eltűnt a tenyerükben. Volt ezen a amúgy sem nagy hamutartón egy ilyen halnak látszó falatka, akkora, mint egy memóriakártya. Volt egy nagyobb ilyen herendi hamutartó a szalomba, azt kitűrődtem, és 8-at így beöntöttem. Mert mondom, nem tudunk itt szórakozni, nem lesz ebből semmi. Mondom Lajcsinak, akkor tipli. Mert láttam, hogy itt halunk meg, tehát itt már semmi nem lesz. Lajcsiék megérkeztek a kis tücsökbe, pincér leülteti őket, azt mondja, maguk is a satóbú menekültek.